Ez alkalommal mi főztünk a vendégeinknek. A bográsban kakaspaprikás készült, ami a tanyán található kakasból csináltuk. Az ízesítést finom felsőhegyi piros paprikával, remélem ízleni fog a kedves vendégeinknek. Összvisz 5 óra hosszáig tartott a főzés. A kakaspaprikással egy időben feltettük a parlagi tyúkhúslevest főzni. Finom, kertből szedett répából és zöldségből ízesítettük. Remélem a vendégeknek ízleni fog. Amit láthatják, a tanyán található búbos kemence, mi úgy szintén ma is befűtöttünk. Nagyon finom ételek készülnek benne. Mai ebédre tepsis töltött csirkét és tepsiben sült krumplit. Ez a tévé igazán aztán nehéz, betonból készült. Rózsa néni majd segít nekem. Kihúzzuk a tepsit. De finom piros. Ez nagyon ízletes lehet. A háziasszonyok biztosan tudják, hogy miből készül a töltelék, és petrezselyen, mája és a többi finomság. Megpróbálhatom? Igen, tessék, nyugodtan. De Jó, ez meg finom krumpli. a sült krumpli is ugyanúgy elkészült. Ezt is kihúzom. Tessék. Kedves vendégeinknek jó étvágyat kívánunk! Itt a finom levest fogyasszák egészséggel. Atya úristen, ilyen gyönyörű aranysárga leves. Ezt a nagyanyáink tudtak valamikor főzni. Hát anyán éltek, azért tudtak ilyet főzni. A finom kakaspörkölt fogyasszák egészséggel. Gyönyörű, köszönjük. Ez Ennyi nagyon leves szép. után még tudunk pörköltet is enni? Megpróbáljuk. A legősibb mesterség a kovács mesterség. És hát ezek mindent tudtak formálni, vagyis hát mindig kellett kísérni a háborút, a mezőgazdaságot, ugye ahhoz mindhöz kellett nekik gyártani eszközöket. Most itt készül egy lándzsaél, meg készül egy ilyen nyíl. A kapudísznek vagy harci eszköznek megfelel bármire. Ez már el volt készítve, de meg kell szépen vasalni, hogy mutatósabb legyen. És? Egyik kezével asztat, a másikkal emesztet. Az jó, de merre, mit csináljak vele? Laposra vagy Laposra, hegyesre? mehet. Na. Hát, Csak és mindig mérgesen verje, érti? az még jó. Akkor lapul. Lóval való szántást még meg kell hagyni, tanuljuk. Azt is hozzátenném, hogy nagyon nehéz rövid parcellát szántani lóval. Tehát én igazából a Laci betyár munkásomtól tanultam meg szántani lóval. Sok idő volt, mire betanítottuk a lovakat, mert ők nem dolgoztak sohasem ekében. Akkor mire rájöttünk, hogy működik az eke igazából, mert az ekének is foltréja van. Melyik a barozdás kerék,
melyik elkevas milyen hosszú, mennyire van mélyen a földbe. Tehát ezek olyan fortélyok, amiket az ember meg kell, hogy tanuljon, rá kell, hogy tapasztaljon a mai világban, mert nem sokan vannak, akik már ismerik ezt a fajta módszert. Kedves vendégeim, kakasokért vagy fél órát futkostam az udvarba, de aztán íjammal megoldottam a problémát, és nejemet megkímélve most én szolgálom fel önöknek könnyű kis lakomát. Köszönjük szépen. Kedves egészségre! Mivel van töltve? Hát a szakácsnőnek a titkát nem árulhatom el, de majd ő megteszi. Elmondtam már, mi mindenféle finomsággal töltött a csirke. Hiszem, hogy majd tapasztalják étkezés közben. Kedves barátaim, így múlik egy nap a gulyástanyán. Sok mókával, ügyességi játékkal, finom ételekkel, kellemes időtöltéssel. Akik szeretik a természetet, a lovakat, és meg szeretnének ismerkedni egy kicsit a tradíciónkkal, szeretettel várjuk Önöket itt a gulyástanyán, hol a természet a barátunk, és a lovatársunk.